...2010-ben épp vezettem New Orleansból Eugene-be, csak én, 24 éves nő, és a 2 éves pitbullom voltunk egy 14 láb hosszú U-Haul teherautóban, amibe belezsúfoltam mindenemet. Volt egy menő flip telefonom és egy kinyomtatott MapQuest útvonaltervem. Azt hiszem, az első okos telefonok körülbelül akkor jelentek meg, de nekem még nem volt ilyen. A mobiltelefonos lefedettség is sokkal rosszabb volt, és hosszú szakaszokon keresztül a sivatagban több száz mérföldön át nem volt térerőm. Egy magányos útszakaszon vezettem át Közép-Texasban, amikor rájöttem, hogy már nagyon régóta nem láttam várost vagy kijáratot, és az óriási U-Haul teherautóm már nagyon alacsony üzemanyag szinten volt. Éppen kezdtem bepánikolni, mert komolyan kifogytam a benzintartalékból, amikor megláttam egy kisvárost a közelben. Behajtottam ebbe a városba, ami tényleg nagyon apró volt. Annyira aggódtam más dolgok miatt, hogy sosem figyeltem a város nevére, de mindössze körülbelül 6 utca volt az egész helyen. Megtankoltam és készen álltam az útra. Csak hogy egyszerűen nem tudtam visszatalálni az autópályára. Körbejártam a várost vagy 4-szer. Hogy az Istenben van ez, hogy nem találom meg a kijáratot? Szó szerint láttam az autópályát, de nem tudtam odajutni. Visszatértem a benzinkúthoz, hogy útbaigazítást kérjek. Amikor tankoltam, a kútoszlopnál fizettem és nem mentem be. Amikor beléptem, egy sovány, jelentéktelen kinézetű férfi volt ott, fekete hajjal, ami az arcába lógott, és úgy tűnt, jó lenne, ha megmosná. Nem volt különösebben rémisztő, de egy kicsit udvariatlan volt. Sosem igazán nézett rám, inkább egy magazinba merült bele. Olyan irányt mondott, ami egyáltalán nem tűnt helyesnek. Azt mondta, hogy egy útra kell mennem, amely körülbelül 17 mérföldre vezet az autópályához. Egy pillanatra döbbenten álltam. Aztán rámutattam, hogy nem vezettem ilyen messzire, amikor lejöttem az autópályáról a városba, miért lenne ilyen hosszú az út vissza az autópályához? Szó szerint látom az autópályát innen a városból. Olyan közömbösen válaszolt, mintha csak egy kellemetlenség lennék, és követhetem az utasításait, vagy nem. Őt nem érdekli. Adott valami magyarázatot, hogy az út kanyarodik, ami nem igazán volt logikus. Még mindig nem nézett rám. Csak annyi. Mondtam, merre menj. És intett az ajtó felé. Amint kijöttem a parkolóba, az egész testem remegni kezdett, és a szívem vadul vert, látszólag minden ok nélkül. Beszálltam a teherautóba, és amint betettem a kulcsot a gyújtásba, kitört belőlem a sírás. A legszörnyűbb érzés fogott el, hogy bármennyire is közömbösnek tűnt, ez az ember rossz szándékú volt. Nem tudtam, hogy mit, de éreztem, hogy nincs ez a pénz, hogy kövessem az utasításait. Mégis, ez volt az egyetlen bolt ebben a kisvárosban, és ha csak nem akartam bekopogtatni ajtókon, hát köszi nem. Nem volt más, akihez fordulhattam volna útbaigazításért. Így hát eldöntöttem, hogy nem érdekel, ha ez a város úgy tűnik, mintha a Twilight Zone-ból pottyant volna ki, akkor is addig fogok körbejárni, amíg meg nem találom a kijáratot, ha kell egész éjjel. Ekkor egy rozoga, vörös pick-up teherautó állt be, amelyen annyi volt a rozsda, mint a fém, és kiszállt belőle a sztereotíp texasi férfi, hatalmas, pocakos, flanellingben és munkás csizmában. Gondolkodás nélkül ugrottam ki a teherautóból, és gyorsan, de óvatosan megközelítettem. A szemébe nézve egy kedves emberi lényt láttam, vagy legalábbis reméltem, hogy azt látom. Megkértem, hogy adjon útbaigazítást az autópályához. Mondtam neki, hogy tudom, hogy nevetséges, de egyszerűen nem találom az utat vissza. Aggódva nézett rám, mivel láthatóan zaklatott voltam, így megnevettetett, és nagyon vidáman elmagyarázta, hogy van egy hajtőkanyaros kijárat közvetlenül egy kis beton alagút végénél, ami mellett már többször elhaladtam. Azt mondta, ez gyakran megzavarja az utazókat, mert annyira nehéz észrevenni, táblákat kéne kirakniuk, stb. Miközben gyomrom mélyén egy rossz érzés kerített hatalmába, megkérdeztem tőle, hogy hány mérföldre van az autópálya. Nevetett és furcsán nézett rám. Mérföldek, hölgyem? Legfeljebb 4 mérföld. Innen is látja az autópályát. Ezen a ponton nem bírtam tovább, muszáj volt megkérdeznem. Mi történik, ha azt az utat követem, és elmondtam neki az irányokat, amit a benzinkutas adott. Texas nagyon figyelmesen nézett rám, és megkérdezte, honnan tudtam ezt az útvonalat. Ez elég messze van, és általában csak a helyiek ismerik.
Egy ideig csendben volt, majd megkérdezte, hogy nézett ki a benzinkutas, és hogy van-e egy térképem az államról. Nem, csak a MapQuest, ami ebben a helyzetben nem volt segítség. Oda ment a teherautójához, és elővett egy kopott helyi térképet a kesztyűtartóból. Kiterítette előttem, és megmutatta az útvonalat, amit leírtam. Az irány, amit a benzinkutas mondott, elvezetett a várostól, el az autópályától, és látszólag a semmibe. Texas elmondta, hogy az út valóban 17 mérföldre vezet, mielőtt a sivatagban véget érne. Megkérdeztem tőle, mi van ott, és azt mondta, hogy semmi, csak néhány lerobbant autó és néhány lakókocsi, amelyek mindegy család tulajdonában vannak. Ezt a családot a helyiek bajkeverőknek, metamfetaminosoknak és alkoholistáknak tartják, és ezek még a kedves dolgok, amiket róluk mondanak. Az egykori benzinkutas ennek a családnak volt a tagja, és azon az úton élt. Soha nem felejtem el Texas arcát, amikor ezt elmondta. Azt is mondta, hogy okos voltam, hogy hallgattam az ösztöneimre, és óvatosságra intett az utazásaim során. Nem tudom, hogy a benzinkutas a U-Haul hátuljában lévő dolgokat akarta-e, vagy az első ülésen ülőt, de szerencsére soha nem kellett megtudnom. Ja, és megtanultam, hogy néha az angyalok vöröshajú, borostás texasiak rozog a teherautókban. Köszönöm, véletlen texasi idegen. Tényleg megmentetted a hátsómat, és mindig rengeteg szeretettel fogok emlékezni rád. Bocs, hogy nem kérdeztem meg a neved.